Kolozsvárot az erdélyi magyar szellemi élet központjában 22 évi rabság után újra élett a magyar művelődés, a magyar tanítás szabadsága. A piaristák gimnáziuma hosszú rabság idejében is hithetetlen vára volt a magyar ifjúság nemzeti szellemű nevelésének. Jókedvűen élvezik a magyar diákok a 10 perces szünetet a piarista gimnázium udvarán. A református gimnázium a román megszállás alatt a magyar szellemi élet erős végvára volt. Az unitárius kollégium tágas épülete az internátussal. A kereskedelmi akadémia. Az óvárban épült a ferencesek temploma és zárdája. Mátyás király, mint ifjú diák, állítólag ebbe az iskolába járt. Szent Ferenc szobra a zárda udvarán. A magyar tudományos és irodalmi élet számos kiválósága tanult a régi református kollégiumban. A Mariánum Erdély egyik leggazdagabban felszerelt katolikus leányintézete elemi iskolával, gimnáziummal és kereskedelmi szakkal. Érdekes a bejárata a nevezetes Kolozsvári Gazdasági Akadémiának. Az egyetemi könyvtár gazdag könyvanyagával messze földön nevezetes. A kolozsvári testvérek világhírű Szent György szobra. Az erdélyi múzeum a magyar múlt és az egyetemes művelődés értékes emlékeit őrzi. Értékes emlékmű a Karolina szobor. A magyar tervező művészet és áldozatkészség alkotásai a kolozsvári klinikák. Pavilon rendszerben sorakoznak egymás mellett a fogászat, belgyógyászat, sebészet és bőrgyógyászat. A Ferenc József Tudományegyetem központi épületébe 22 évi számkivetés után hazatérhettek a magyar tanárok. Az egyetemi tanárok fogadalomtétele után Csáki István gróf külügyminiszter ünnepélyesen tiszteletbeli doktorrá avatták. Hóman Bálint vallás- és közoktatásügyi miniszter fogadta az egyetem főkapuja előtt a hitvesével Kolozsvárra érkező kormányzót. A főméltóságú úr kíséretével átvonult a Mátyás király diákházba, ahol erdélyi tudósokat, írókat és művészeket korvinlánccal és koszorúval tüntetett ki. Majd a Mátyás király diákház dísztermébe vonult a kormányzó, ahol méltóságteljes ünnepség keretében nyitotta meg az ősi székhelyére visszatért Ferenc József Tudományegyetemet. Az egyetem megnyitása után a kormányzó kegyelettel helyezett koszorút Mátyás király szobrára.